Na, sziasztok, kép nélküli videó. Szeretnék beszélni arról, hogy most miért nincsenek videók. Már kb. Egy éve miért nincsenek videók. Kérem szépen azért nincsenek videók, mert ugyebár elkezdtem a videózást, és akkor a videózás után, az második videóm után tönkrement a számítógépem. És kb. 5 hónapon belül lesz gépem, ez egy nagyon rossz hír, de valószínűleg Xboxon is lesznek videók, ha meg lesz az Avermedia, de most egyelőre gépre van a pénzem. Na mindegy, ez halálosan mindegy, hogy mennyi pénzem van, és hogy mire gyűjtök. Mindegy, először gép lesz, utána majd valószínűleg lesz Xbox is, 360, Red Dead Redemptionről, vagy Halo 4-ről, vagy FIFA 14-ről, Titanfallról, Minecraftról, vagy amiről szeretnétek, nekem mindegy, mert ezeket a játékokat, amiket most mondtam, azok nekem mind megvannak. És én most ezt nem fogom mondogatni, hogy jó, most iratkozzatok föl meg ilyesmi, mert fölöslegesen mondom, mert ezzel úgyse fogtok feliratkozni, meg ilyesmi. Na mindegy, lényegtelen. Első ilyen videóknál én most elég így akadozom, de több videós is mondta már, ha már hallottatok Alexovicsot, Kreffert, meg Goodlarkot, vagy ezeket, ők is azt mondták, hogy így kezdték, hogy ilyen döcögősen. Én most így nem tudok beszélni, hogy most az minden 7 milliárd ember ezt most meg tudná nézni ezt a videót, és ha most mindegyik értené, akkor most jó kiröhögne, hogy fú, ez hogy beszél. Na mindegy, ez teljesen nem érdekel semmit, mindegy, senkit. Én csak ennyit akartam összetömöríteni ebben a videóban. Na mindegy, sziasztok! És amúgy most a lábamon van a lábam. Lábamon van a lábam. Jó van. Okos vagyok, na mindegy, sziasztok!